Sziasztok! Hogy de Action-nel veszem, van 215 FPS-em. Ja, ezt hiszem állíthatsz egy picit szebbre a grafikát. Ja, tényleg. Feljebb veszem a izét a normál. Szerintem rak smooth. Ja igen, rak normálra mindenki. Igen, normálon van és van 100 FPS-em. Most Jó, 70. szerintem nézd meg, hogyha izében van a smooth lighting, akkor mennyi. Simán 60 FPS. Dani, simán 60 FPS. És nem akadsz? Nem. De menő. Csak át kellett méretezni a Minecraftot, az megy szuper. Na, ott tartottunk, hogy bányázta. Ez nagyon jó izé, mert az erő... Dani! Ja, az jó. Az jó. Na, akkor megyek. Átrak oda az izéket a játszóra. A leveleket Le, jó, nézem. Ja, a smooth lighting maximumon, még mindig ilyen 80 FPS, a fancin 88 FPS, de király. Akkor, minden maximum van? Aha, most a farron van, és Okay, most van farron és akadozok, szóval ez nem jó. De akkor is van egy ilyen... Rag normára. Jó, így. Ja, a kabilegésbe kapcsoltad? Persze, az ízésbe van kapcsolva. Fejlett úgy, beszaggattam. Nem tudom. Na, mindegy, akkor ezt lezárom. Így. Just így. Na, szóval... De... Aj, már megint megszoktam a csét. Na, hazamegyek, jó? TP, te. Nem, egyikünk sincs ott. Perkill az kész. De... Jó, én megadom magam, azt TP-zem. The set point az még megvan? Meg. Ott írt, ajlag. Armiben van ugye beállítva, hogy ne az inventory cucc. Várjatok. Na, én... Amiben van állítva, hogy ne tűnjön az... Mi van? Még kérjek előre így Építésre kell. Mi? Pillanat szaggat. Ja, akkor tudok. Hol vagy? Így. Ezért tudtad, de most külön a... Itt spawnoltál. Ide tépéztem. Na szóval Akkor kell menj nekem haza, egy... légy szép. Hát, ha rám tépézel, akkor otthon vagyok. Oké. Ezt tudom, Szóval megőrizte az izét a spawn helyet? Ja. Dani, arra a fára átkölt, csinálunk egy utat? Elmegyek fát vágni, jó? Ne. Dani, Nem kell. tudsz adni 2 darab fát? Vagy nem kell nyers. Oké, tessék, adok 2. Ez nekem adtad. 2 stack. Jó. Nekem... Én elmegyek fát vágni, jó? De Armi, van rengeteg fánk. Van 2 stack és 8 de sima log. Az jó. Jó. Elég. Akkor átköltözünk az izére? Nem, megcsináljuk az alsó emeletet, nem csak a tetőn lesz izé. Alsó emeletet és utána. Már alulról na én szerintem... Kéne csinálni farmot. Ja, az. Mondjuk igen, szerintem is, de előbb építsünk egy szép kis házat. Olyan arbisat? Igen. Jaj, Armi, csináltam egy szép kis borítóképet a izéhez. Hol tényleg? Aha, tök jó lett amúgy. Az lesz a könyvemen rajta. Az lesz a könyvemen. Ilyen kezdőképet ja. izéhez. Azt hittem a sulis kék. Ide kéne egy lépcső. Igen, akkor ezt itt el kéne innen tüntetni. Mit? Hát akkor ezt itt egy blokkal kijebb kell vinni. Viszlát. Pedig én építettelek. Csak az egyik részlet. Na, kéne egy alsó. Én akkor vissza! Megvan a alsó emelet helye. Itt az alsó emelet helye, gyertek le. Gyertek le. Peti, nyugodj le. Nem ott lesz az alsó emelet. Az túl lent van, az túlságosan lent van. Ezen a szinten lesz, Peti, ezen. Akkor most állok. Nem lesz nagyon lent.
Ja, jó. Itt. Ja, jó. Én tudod, hova gondoltam? Ide. Arvi, de mit csináltál? Miért raktad ugyanoda vissza, ahonnan kiszedtem? Ja, hoppá. Ügyes vagy. Jaj, okos Arvi, okos. Nagyon. Oké, oda. Így nagyszerű. Ügyes vagy. Kiné megy az RTL? Nem tudom. Nem nálunk, az biztos. Ennyi onnan? Nem, én építem. Ennyi már. Na, Ez mi? Ez itt te építetted. De mi lesz itt? Nem tudom. Lamparti. De mi ez? Mi? De Peti, menj már innen. Blokkológép vagyok. Oké, ezeket oda. Wow. És ezt itt kiszedjük alul. Á, nyugodj már le, Armi. Tessék. Peti kraftol... Armi, vagy már? Ennyi Mit van. kraftolja? Kraftolsz nekünk lépcsőt, vagy adsz már, mint kraftolja? Kraftolok. Ott van fal, de kraftolok én. Ilyen csúnya lépcsőt. Ó, nem, várj, akkor kraftolok én nálam van fa, tényleg. Arra a Na, lépcsőtnek is más a színe, annyira jó. Imádom a Minecraftot. De a Volt kerekesnek egy ilyen azért nem más a Snapchat. színe. Szerintem 8 darab elég. Elmegyek léjéért. Tényleg, azt kiégetem a klét, ez menő. De és az miért lesz jó neki? Úgy tudod, lehet színezni, ez a újítás. Ó, borzalmas. Ott van egy csirke. Jövök utána. Megcsinálod a Kirakott a lépcsőre fákját. Peti. Persze. Nem is építettem onnan. Sem. Tökéletesen. Asszus. Beszélsz. Anyukád Nem, nem majd szereti. Akarni utána. A bányában? Nem, hát clay kell, slaj. Agyag. Peti. Ez Ja. rossz. Agyagot szerinted? Igen, anyagot. Anyagot? Ott, Peti, te Anyag. Ó, van rengeteg szemünk, jaj, de jó. majd beírom, majd berakom a re is minimap, vagy mi az, tudod. Le is. Így ilyen. Szagod. Én Oké. megpróbáltam, most éppen megpróbáltam ejtőernyőzni az elvel. Gyere, megnyitod oda menni. Ó, de jó. Hol ez mi? Egy dzsungel, öcsém? Hú, van havas Az is táj, lehet. van hó. Jaj, vigyázz mögött egy zombi. Nem Van van. Aha, van. Ja, havas Armi. Van. vigyázz arra, mint egy Hoz fát, zombi. hoz nyers fát. Az De- a nyers fát. De ilyen csúnya van. Ilyen, ez a fekete. Úgy nem tudom. Az kell. A nyerset. Hú, van ott boci. Jó, az hoz. Azt Ott van lemészem. egy zombi. Hol? Van egy ruhás zombi, Na, Armi. Egy Öljük meg. skeletonnal. Na, hoppá, Nem az, ott van. látod? Ott van mögötte egy creeper is, meg lag. Hogy nem, belagoltam. Meghaltam. Gyere, tépé, meg meghalok. Peti, tépé. Jó. Armi, kempelj be. Gyorsan tépel adni, mert meghalok én is. Megyek. Oké, én fáradok. Nem megy. Fáradok. Meghalok. Ó, de jó este van. Hát akkor öngyű Örülök. leszek. De Ez van két skeli. Peti, darálsz. Elmész, Peti. hol ez a arany cuccos, Peti? Töltem. És kaptál tőle És adott valamit? valamit? Nem, sajnos. Ó, Ó, mi van itt? Ja, az a midőben. Jaj, valami. Jó, fél HP. Ez. Hát ez nagyon sok. Na, Armi, olyan 11 fából szint. hozz, oké? jó. Majd, Még. rosszul tudom, de ha Na pillanat, ennyi volt ez a rész, mert laggolok, mert nincs hely, szóval. Ennyi volt ez a rész, majd aznap 2-t is töltünk fel nap.